Csak most az egyszer. Közkívánatra lesz még egy, de megígérem, hogy nem lesz több. Tudjátok, a jó dolgokból, vagy legalábbis amiket szerettek, a kevés sokkal jobb, mint a több. Úgyhogy azt mondanám, hogy leszúrjuk a döglődő állatot, hogy többet ne legyen szuszogás sem. Igen, már így is nagy gondban volt Dani meg Bazsi. Így van. A poénok kiválasztásával kapcsolatban, de jöjjön a Dead Jokes második része. Na, akkor kőpapírollóval fogunk kezdeni. Na szóval... Ki kezd? Jó, oké. Kőpapírolló! Kőpapírolló! Elfasszom azt, jó, oké. És most ki kezd? Ja, igen, az az embernek. Tényleg. Jó, kezd, akkor te. Akkor én kezdek, jó. A te nyerzője kezdte. Na. Oké, várjál, rég csináltuk ezt. Igen. Mit csinál a szomjas űrhajós? Nem tudom. Űrkutatás. Jó. Hogy hívják a hegymászó fiát? Hogy? Hát, Izsák. De miért? De olvasom a kérdést, az a baj, és már akkor bajom van. Igen, igen, az a baj. Igen? Miért? De rögjél már, baszd meg! Már megtögröd, baszd meg. Látod, ki van, ki ment. Igen? Miért nem beszélgetnek egymással a malacok? Miért? Mert fasírtban vannak. Logikus. Logikus. Hogy jön ki a papa templomból? Hogy? Mint a mi se történt volna. Oké. Oké. Hú. Miért? Nem. Jó, jó, semmi, jó, semmi. Ez épp. Miért nem végezte a Kukorica János a 8 általánost? Nem tudom. Mert lemorzsolódott. Le kell menni zenbe. Ez meg jó. Melyik állatnak van a legjobb kedve? Melyiknek? A juhé. Oké. Hogy hívják a lábatlan lovat? Nem tudom. Hasonló. Előtted! Nem bírtam! Előtted! Oh. Miért volt Jézus rossz ács? Na miért? Mert csak egy házat épített. Ez nagyon durva. Hogy ugrik át a hulla a kerítésen? Nem tudom. Hulla hopp! Oh, geci. A dead joke-ok azok, nem tudom, érdekes. De érdekes. Igen. Érdekes. Na, tessék! Na. Miért megy a halott a boltba? Na miért? Élesztőért. Na ez az igazi, ez dead joke. Ez a dead joke, dead geci. Joke. Milyen a hangulat az intenzív osztályom? Nem tudom. Eszméletlen. Értem. Értem. Hogy hívják az informatikus barátnőjét? Hogy? Winchester. Ez egy Balázs vicc. Ez az. Se keze, ezt már hallottam, se keze, se lába, és állandóan a kocsmában ül. Ki az? Nem tudom. Törzs vendég. Értem. Hogy hívják a félelmet előző sámánt? Hogy? Ne fos sámán! Jó. Jó. Hogy kérsz meg valakit, hogy legyen vágóeszköz? Nem tudom. Légy szike. Ez egy szar! Miért nem szereti a kanibál a kamarnyikot? Na miért? Mert inas. A buszon megkérdezi az egyik utas a másikat. Elnézést, uram, maga fingott? Természetesen. Csak nem képzeli, hogy mindig ilyen büdös vagyok. Erre még nem gondoltam. Miért spirituális állat a macska? Na miért?
Mert kiereszti a karmát. Jó. Akkor cuccás? Jó. Hogy hívják a német jegesmedvét? Nem tudom. Dermedve. Ó. Dermedve. Dermedve. Mi lesz hófehérkéből, ha megfogja a magas feszültséget? Mi? Hamupipőke. Oké. Okay. Hogy hívják a börtönbélyegzőt? A börtönbélyegzőt. Mi ez a börtönbélyegző? Börtönbélyegző. Fogd a pöcsét. Pöcsét! Pöcsét. Hogy lehet megismerni egy kezdő tűzoltót? Elég könnyen. A felébe. Jó. Ezek nagyon morbid viccek. Morbidak, Most nagyon. Morbidak, de jó. Hogy hívják az afrikai tolvajt? Nem tudom. Antilop. Na ez jó amúgy. Ez jó. Hogy hívják a katonai operációs rendszert? Hogy? Kommandos. Kommandós. Igen. Mi lebeg egy tömegsír felett? Csapatszellem. Oké. Mi van, ha elütnek egy matematikust? Na mi? Már nem számít. Számít. Ez jó. Hú. Hogy hívják a kommunista tündét? Mi? A kommunista... Hogy? Elvtárs. Elvtárs. De meg egy nyilvánvaló, baszik. A kurva életben. Hol lakik a legtöbb cukiság? Na. Arizonában. Arizona! Nagyon jó. Mit mond kömüves Kelemen a fiának, miközben sietnek a fiú anyjához? Gyere fiam, mert anyád már vár! Minek megy a vak az erdőbe? Na, párnak. Ezt nem hiszem el. Fú. Na hát ez, ugye én vagyok a Szabó Ágon, ez van. Én megmondom őszintén, hogy én pedig én sokkal jobban tudok farcot tartani, de nem tudom, valami átkattant közben. Hát, de tudod mi, Balázs? Na megint. Lát. De baszki, egyszer nem lehet kibírni ott röhög mellettünk, hogy? Lehet, de továbbra is azt gondolom egyébként, lezárva egyébként ez az egész jokes-os témát, de tényleg, hogy azért valamilyen szinten szomorú, hogy a viccek úgy kimentek a divatból, és teljesen átvették az uralmat a mémek. A mémek, mert ugyanúgy, mint amikor nagyon sokszor beszélünk ilyen témákról, megférne egymás mellett. Mert a mémek is rohadt viccesek, és a gifek is nagyon viccesek, és tök jó, hogy így alakul a humor. De azért ezek a régi favicek még mindig rohadt jók. Még nagyon jók. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot. Reméljük, hogy tetszett ez az egész dead joke dolog. Mi úgy érezzük, hogy ennyi bőven elég volt belőle, de azért ez a rész is elég viccesre sikerült.